ez nem olyan rossz, ennek nem az egy gumibogyó szörpíze van. Mondom, hogy ugye, hogy tök vállalható úgy alapvetően az íze? Igen. Semmiféle strawberryt nem érzek benne, de nem tuti frutti, meg nem ilyen fos. Van, kalória nincs benne. Ilyet elfogadok, ha van. Igen? Hát bármikor. Hát most is itt van kb. 20 láda a teherautóban. Ja, akkor egyet elviszek. Eddig azért nem kértem, mert már nem fért el otthon, mert nem tudtam eleget kisorsolni, de hát már most... Akkor egyet elviszek, jó lesz ez valamire. Persze. Mindenki redály? Eduard itt van? Ja, ott van, jó, oké, csak hogy mindenki... Már integrálta magát a Mustangba. Ford és Kavaró. Chevy, Camardo. Jó, oké. Kavaró. Meg vagy, Cucuka? Na, elvesztettük. Eagle F1 Supercar 3. Igen. Aha. De még jó állapotú. Teljesen. Semi-slick. Teljesen jó állapotú. Ezzel a kis gumi megbeszéléssel el is kezdjük az adást. Nagyon nagy szeretettel köszöntünk mindenkit a mai laptimingban, amelyben két autó lesz, egy Ford Mustang Bullitt és lesz hozzá egy Chevy Camaro 1LE, ha egészen pontosan jól mondtam a kis nevét, de majd ez később kiderül pontosan mit is jelent. Már is kezdünk, sem nem menjetek most már sehova. Egy lóerős. 1LE. Már is kezdünk. Már is? Hedo. Az út, ami összeköt. Modell és hobbi. A modellautóbázis. János, ne vicceskedjél, itt lementek a reklámok, téged kivágtunk a műsorból. Mesélj nekem a Bullittról, ami nyilván egy felszereltségi szintet jelent a Mustang életében, vagy jelentett, amikor ezt az autót meg lehetett vásárolni, és ugye az 1968-as Steve McQueen filmre hajaz, idézőjelben, főleg a kocsi színe. Ugye ez a régmúlt, hát 1968 nem ma volt, igen, a régmúlt egyik leghíresebb autós üldözése, mintegy 10 percben San Francisco utcáin, 60 fős tábbal, 8 autóval forgatták, és maga Steve McQueen vezette az egyik autót, úgyhogy mint tudjuk, hogy ő azért egyébként nem volt annyira távol az autóversenyzéstől, tehát lehet, hogy nem állt keresztbe a keze. Jó pár napig forgatták ezt a kis részt, amit egyébként érdemes visszanézni. Magyarul valami San Francisco utcáin a címe, jól sikerült lefordítani a Bullittot, de mindegy. És csak ha már másért nem egyébként... Ez egy sorozat volt, nem a San Francisco ez egy film volt egyébként, igen. És aztán lett belőle később sorozat is. Igen. Azt szerettem. Igen. És ezzel is repkedtek? Ezzel, hogy? Hát ezzel nem, de azzal igen. Mert szerintem ezzel már max csak egyet, igen. De hogy ezt visszahozta a Ford, mert egyébként azért lássuk, hogy a Mustang az egy baromi sikeres autóvá vált így, amikor visszatért, mind eladási számokban, mind úgy mindenben. Mindig azt mondtuk régen a tesztekben, hogy ennyi lóerőt, meg ekkora élményt ennyi pénzért igazából csak a Mustang adott. Hát igen, tehát hogy igazából tényleg ez a V8-as izom az autós életérzést, az szerintem nagyon sok embernek bejött, és ahhoz képest még nem ijesztő az ár. Igen, az, hogy a Bullitt lett egy ilyen különleges, ugye nem csak felszereltség, hanem ezeken azért nagyobb a fék, meg azt hiszem a szívósor más, tehát egy picit másabb, de ilyen őrült dolgok nem történtek, mert 460 ló a széria belőle, de itt a tulaj azért elkezdte szépen csinosítgatni, meg ugye új leömlő, meg minden. Kapott folírt. Futóműbe, ugye stabilizátor, meg érdekes, hogy beleraktak alul is, meg toronymerevítőt is. Tehát, hogy egy pár dolgot azért elkezdtek kidolgozni, úgyhogy ugye az a hátsó szány, az se egy széria termék rajta, a splitters elől az se egy széria, és a motorháztetőn ne nézzük, de ott ugye lenne egy ilyen légbeszívó valami, az leesett most róla szegénykémről, úgyhogy az azért néz ki úgy. De hogy a lényeg, hogy kéziváltós, ugye 6 fokozatú kézi, ugye ezekben szerintem már kb. Az a generáció volt a Mustangban, amiben eleve jó futómű van. Ugye régen úgy volt, hogy az európai Mustangban volt jó futómű, az amerikaiban meg volt egy egyel egyszerűbb. Úgy volt majd annál, hogy amikor még drága vinyussal voltunk Amerikában még a 2010-es közepén, akkor úgy volt, hogy ott a legfejlettebb változat volt olyan, mint az európai széria. Igen. Szóval itt azért most hozzányúltak jó néhány dologhoz, nem őrült módjára, tehát most 500 lovas és 600 Nm van, meg ki van belőle tiltva a fordulóláncszám tiltás, vagy ki van szedve, úgyhogy elvileg 8000-ig is el lehet forgatni, tehát feljebb vitték. Igény esetén. Igen.
De érdekes, például mondta a srác, hogy ilyen 130 valamennyit megy kettesbe, tehát lehet, hogy nem kell felváltanunk harmasba. Tehát, hogy nagyon hosszúak a váltó áttételek, ez nem biztos, hogy az előnyére szolgál, úgyhogy érdekes lesz, mert ez a Mustang szerintem már egy nagyon jó autó volt, és így, hogy egy kicsit ezt is így kicsinosgatták, hogy a pár héttel ezelőtti Mustangból kiindulva ebből bármi lehet. Nekem ami kicsit aggasztó, hogy bár nagyon jó állapotú rajta, de hogy Pilot Sport 4-es van rajta. Tehát, az mire aggasztó? Hát mert ugye a semi-slickes időhöz képest, ja, hát ahhoz meg nem. ugye már nem az biztos, is semi-slick lesz a túloldalt. Nem biztos, hogy ahhoz kéne hasonlítanunk, szerintem őt legjobb esetben is az automata időhöz kéne hasonlítani, a 47-9-hez gondolom. Hát hozzátéve, hogyha kéziváltó és ilyen hosszú a kettes, akkor azért az határeset, de majd meglátjuk. Hát ugye el kell rajta berakni kettesbe, és... Ha nem kell túl sokat váltani, akkor nem vesztetek? Igen. Nem. Hát jó, csak így ugye, bár azt mondta a srác, hogy most az új programmal alacsonyabb fordulatról jön meg a nyomaték, de hogy... Hát de azért egy szívómotor. Igen, tehát hogy ennyire széles tartományba kell majd abba a fokozatba használni, az nem feltétlen előny. Nagyon kíváncsi vagyok, megnézzük gyorsan, hogy pontosan mit kell róla tudni még. Egyébként egy kis bejátszoljon, és aztán játszunk. Üdv mindenkinek, én Piglás Rama vagyok. Ez egy elég speciális kivitele a Mustangnak, ugyanis ez egy optikai felszereltséget is jelent, hogy ez egy Bullitt Mustang. A beltérben is vannak módosítások, illetve erősebb is a motor, ugyanis a standard Bullitt az 15 lóerővel erősebb, mint a gyári teljesítmény, tehát 480 lóerőt présel ki magából. Rajta van a Shelbynek a GT350-es szívórendszere, illetve motorvezérlő optimalizással értékezte el. Elméletileg ez még ennél többet tud, mert van alatta egy Remus kipufogó rendszer, tehát ez elméletileg 500 lóerőt tud az 5 literes Coyote V8 motorból. Szokásos vagy paci, vagy pedig GT felirat, attól függően, hogy 2.3 EcoBoost vagy 5 literes autóról beszélünk. Itt egy Bullitt logó van. A tulajelmondása alapján ezek kizárólag a német autópályán 250 km/h felett lerepültek sajnos, és ez pár napja történt, szóval itt kicsit nem teljes esztétikailag az autó, de itt egyébként egy légbömlő van. Na, Csabi, a feladat adott, most már csak le kéne játszani, ki kezdjen vele. Jó, a múltkori tanácsodat átgondoltuk. Holló, már most hallja, de hát ha annyira hülye, hogy így is papírt nem. Jó. Igen? A kis buta. Ki kezdjen? Mehet nyugodtan. Melegítsél János akkor. De egyébként valahogy ez a Mustang így a facelift előtt ez nekem még sokkal tetszetősebb volt, mint most a facelift utáni verzió. Abszolút, nekem is ez így nagyon. Nem kéne belőle ez a Bullitt, hanem egy V8. GT, de... Igen. Szemből ez be a színbe kicsit ilyen Aston Martin feelingje van, nem? Menő egyébként. Hát közel van a Racing Greenhez egyébként, igen. Ugye? Azért igen. Ebbe a színbe így, hogy nincs az elején a ló, meg minden, így ilyen Aston Martin feeling. Azt hittem tovább megy. Én is. Azt hittem melegít még egyet, mert nagyon odaindult, azt kell mondanom. Oda gurított. Tényleg hosszú. Hosszú bizony, igen. 49. Az egyébként... Az nem rossz önmagában. Ugye 60 fölött volt az M5, jó, de 40 eleje volt egyébként az egyszerűbb autók is. Igen. Tehát mondjuk az F150 is tudott azt hiszem 44 vagy 45-öt. Igen. Hát ahhoz képest meg azért annyira nem erős a 49. Jó, nincs sok méter gyorsulni. Nem, most közel van a szenzor. Igen. Minden gázadást hallani. Igen. Olyan, mintha eldifferálna. Kicsit megporolta ott a 108, nagyon türelmesnek kell lenni. 108, az M5-nek volt 113 az átmenetie, az viszont nem olyan rossz már hozzá képest. Valahogy egy picit olyan darabos. Nekem is, igen. Ugye? Igen. Sokat kell várni, olyan, mint hogyha bele is kéne még öblögetnie néha kigyorsításokba. Igen. Kettes, itt nincs. Nincs gondolat? Nincs nagy váltás. Nincs nagy váltás, itt egyszer kell váltani rajtnál.
Akkor ezt én is tudnám vezetni. Ugye? Ha Valahogy ti csak áthúzzátok. áthúzod. Igen, hát vagy egyszer áthúzom, és kész. soha többet. Ez egyen volt ez a második kigyorsítása, de Nem, úgy tűnik, hogy nem finoman csúszik, hanem kicsit olyan tényleg még mindig darabosnak lát. 48,282-es. Az idő 1 perc 30,658. Na? Ez a múltkori. igen, de ebben meg az a baj, hogy nincs benne a 900-as. Mert van egy olyan idő, ami nincs beírva, és pont az a legjobb, a 47.9. Ez volt eddig, a 47.939. És igazániból ahhoz kéne néznünk. És most meg 48.2. Hát akkor ez 3/10. 3/10. Igen, de az automata volt, De ugye az az a automata. 10 fokozatú automata. Igen. Alap 5 liter V8 Igen. GT. Így van, így van. Picit olyan darabosnak tűnt, Igen. nem? 48.2, de a rendszerem az, tehát, hogy az elment hálni. 48.282, tehát igazándiból az automatához, a 47.9-hez képest egy 3/10 lemaradás. Nekünk kívülről nagyon darabosnak tűnt, hogy várnod kell kigyorsításokkal, hol bele kell néha öblíteni. Hát ő igen, nagyon széles tartományban használod a kocsit, és alul még nem megy, felül már megjön az ereje. De hogy emiatt ugye hiába nem váltasz, alul nagyon gyenge. Aha. Viszont egy picit ugye, amikor megjön az ereje, ott ha kanyarban vagy, akkor meg bűvészkedni kell, hogy kigyorsítsál, hogy ne. Nagyon jól lehetne vele szerintem driftelni, meg amúgy jól adagolható a gáz, csak hogy amíg a tempót akartam menni, azért úgy nehéz volt megtalálni, mert egy ideig viszont elég gyenge alul, tehát hogy így, úgyhogy ilyen furcsa igen a ritmussal, hogy igazából tényleg elrajtolsz, berakod kettesbe és letudtál mindent. Tényleg. Azon rögtünk, hogy én is tudnám vezetni, hogyha ti beváltjátok nekem kettőt. Igen, majd megpróbáljuk. Meg az volt a furcsa, hogy egy pár helyen a gyors részeken egy picit az órát eltologattak, hogy át kellett menni, az nagyon furcsa. A kigyorsításom az első kör végén ilyen haláldarabos, mert le is estem egy picit. És utána is ugye a jobbos hívra olyan nagyon ortolósan ment, és ezért el kellett többítenem, és ugye az is azért sok-sok tized. Egy érdekesség, hogy a Dark Horse, ami ugye a legutolsó Mustangunk volt, nyilván tavaly forgattuk, de annál azért már most gyorsabb egy fél tizeddel. És ugye ahhoz lehet hasonlítani, mert az egy újabb kaszni, de hogy korban az van vele. Figyelj, valószínűleg, ha most Csabinak még jobban lesz a gumihőmérséklete, egy picit vezethetőbb lesz, csak tényleg ez, hogy egy sebességi fokozatban vagy, azt szerintem nem használ. Nem segít. Nem. Csabi, nézzük meg. Mennyit te is egy kört? Jó. Szerintem egyébként, hogyha ezt a 47.9-et meg tudnánk vele futni, azt meg lehet szerintem. Ami az automata idő, akkor egyébként az tök oké, mert akkor az ugyanazt tudja, mint a... Tehát nincs hátránya a kéziváltó miatt gyakorlatilag nincs. akkor. Igen. Viszont mondom azt, hogy a Dark Horse-nál egy picit már most gyorsabb, az meg egyébként inkább őt dicséri. Hát jó, az jó autó. Jaj. Milyen volt a gumi, mert attól féltél, hogy nem tapad annyira, igen. Tehát, hogy... És mondom ezt főleg, hogy ortolósá vált pár helyen, ami nekem furcsa. Ugye arra kell várni. Viszont nagyon VB a hangja, meg az egész kiállása. Valami tök jó autó, csak valahogy így hogy nem váltasz, meg minden úgy szétesik az egésznek a ritmusa. Visszalépsz a gázra, mondjuk, hogy ott fordulsz, az elején gyenge, aztán egyszer megjön az ereje, akkor vissza kell. Tehát, hogy ez a játszadozol. Tehát majdnem azt mondom, hogy néha még egyesbe kéne visszalökni, és akkor, de akkor meg a kanyar közepén kéne egy-kettőt húzni. De nagyon durva, hogy ennyire hosszú a váltója. Igen. Megnézem egyébként, hogy milyen tempót értél el, mert hogy azt akkor tudjuk, hogy az kettesbe azért az biztos ijesztő lesz. Szerintem, hogy 120-on valamennyi érzésre. 130,43. De akkor az kifutja, amit mondott a srác. Igen. Azt ki, másodikba. Igen. A féke például tök jó. 0,72-es a gyorsulás és 0,94 a fék. 1,22 a kanyar. Hát ezek átlagos értékek egyébként. Hát de úgyhogy nem semi-slick, szerintem úgy az 1,22. Úgy nem olyan rossz, igen.
Rajt se lett valami acélos, forgott alatta végig a kerék. Igen? Mi innen azt láttuk, hogy csak egy kicsit, de hogy visszatorpant. Folyamatosan forgott a kerék. Tehát szerintem a rajtba elhagytam annyit. Meg ott is. Picit talán jobb volt, mint a tiéd, de hát az itt is forgott. Tempóra 54 jobb egyébként, mert 49 volt. Azért mondom, nekem forgott végig a kerék. Nem sikerült el. Az volt érdekes, hogy 108 volt az átmeneti sebességed, és eddig ugye a mai napon a M5 volt a legerősebb, ilyen 113 környékével, tehát ott nem akkora a különbség. Ez sok veszteség volt. 105. Ez, amit mondtam, bármit hozzá, mint szedáshoz úszik. De az csak akkor, ha abban a tartományban vagy. Aha. Tehát ha lentebb vagy, akkor meg kb. Padlózni kell, hogy menjem. Aha. Tehát olyan, mintha így játszanod kéne, hogy mikor engeded vissza a gázállást. Kicsit próbál vele csúszkálni. Igen, vagy fordítva. Jobban is sikerült a második. 8,451, összidő 1 perc 32,304. Nem egész, másfél tizeddel tudtál nyerni. Érdekes, mert jobb van rajta. Igen. Szerintem az Maradt az a itt a 282. célegyenes. Az a célegyenes ráfordító volt a hiba, igen, azt nem kellett volna. Igen, amit ő ment, azzal már a Dark Horse-t nem lehetne megverni. Annyira közel vagytok hozzá. C7 Corvette előtt van pont. 1/100-addal, meg a Dark Horse előtt ugye 5/100-addal. ISF van még mögötte, az van 1/10-re, ez most hátsó kerék például. 1/10 körüli hátrányt szedtél össze, tehát nem vészes, viszont azt biztosan tudjuk, hogy itt szedted össze, mert itt ez az utolsó kanyaros megcsúszás, az a kigyorsításban nagyon sokat számított, mert 3-mal lassabban is szakítottál. Igen. Pedig jó kör lett volna, mert rajtad sokkal jobb volt, mint a Jani. Talán, igen, de ott meg már a kuplung nem volt ereje teljébe. Úgyhogy az meg már túl sok volt annak, de nem a hátsó egyenesre se sikerült jól fordulni, mert ott is már bejáratnál megcsúszott, akkor utána kellett nyitni, és akkor így már teljesen az ív mellett voltam. Darabos, igen, tehát ahogy visszaérek a gázra, egyből megcsúszik a hátulja valahogy, tehát még a futóművel lehetne dolgozni, hogy hátul több tapadása legyen, mert így tényleg driftelni nagyon jó autó lenne, de gyorsan menni nem annyira. Tehát ennél sokkal jobban tudna menni az autó szerintem. Mindketten 3/10 környékén vagytok az automata verzióhoz képest. Ahhoz képest, hogy úgy emlékszem, hogy azt úgy dicsértük, aztán lehet, hogy jobban emlékeztek, hogy az úgy tök jó volt. Itt azért a harcot mondja mindkettőtök, ahhoz képest meg nekem a 3/10 nem akkora lemaradás. Igen, szerintem igazából az, hogy érzés, ez sokkal jobb autó. Csak jelenleg nem tudod belőle kiautózni. Tehát, hogy... Mondjuk azt se felejtsük el, bocsánat, hogy belevágok, hogy az tök széria volt, ez meg azért igen. Picit megvan. Tehát szerintem simítva. Jó erős a motorja, minden. Tehát jobb, nekem jobban tűnik, mint az a széria Mustang volt. Sok mindenben, csak tényleg ugye engem még az lepett meg, hogy néha meg ortolós volt. Tehát, hogy egyik pillanatban orra lecsúszó, utána keresztbe állt, tehát hogy egy ilyen gépészkedés volt. Meg valószínűleg tényleg ez, hogy ennyire hosszúak az áttételek, az azért nagyon sokat elvesz. Tehát, hogy ilyen szűk kanyarokban nem ideális. Igen. Tehát néha tényleg az érzésem van, hogy még ha vissza kéne rakni egyesbe, tehát hogy a kanyar elején csak azt beleváltani a kanyar közepén, az meg egy ilyen... Egy opció. Igen.
A telemetria azt mutatja egyébként, hogy a Csabi maximális sebessége 2 km/h-val volt kevesebb, mint a Tied János, és a maximális gyorsulásban van még egy pici hátrány, viszont a kanyar G-je az egy századdal, bocsánat, pont a kettő. Valami. Egy századdal erősebb, úgyhogy igazániból eléggé Euró, hasonló. dollár. Igen. Ez egy 10-es különbség. Szóval valamit mutatott. Valamit mutatja. Jó. Csak nem tudom értelmezni. Annyi nem tudom értelmezni. Az jó. Matekból az érettségén sem voltam a legerősebb kés a Több mint fiókban. kevesebb az a lényeg, nem? Szebb, mint jobb. Ez volt a műsor első fele, és akkor most átugrunk már is a Camaro-ra. Kényeztesse autóját profi módon. A patyolatauto.hu webáruházban elérhetők csúcsminőségű vízlepergető bevonatok, rozsdaoldók, felnitisztítók házhoz szállítással. patyolatauto.hu. Látogatószámlálás, látogatóanalitika, 98% feletti pontosság nagyvállalati referenciákkal Az Xperiontól. Na, már is visszatértünk, és miközben a háttérben Eduárd szerelgeti, addig mesélj, János, légy szíves arról, hogy mit kell tudnunk erről a jó kis Camaróról, ami itt van mellettünk. Hát, ugye ez egy elég különleges példány, ez ahogy mondtad, ez az 1LE. Ugye igazából szerintem, ha össze akarjuk foglalni, az az, hogy ez a trackes verziója. Ugye Amerikában elég régóta van ennek már divatja, hogy ezekből van egy ilyen jobban pályára kitalált. Ugye ebből létezik a kompresszoros, ugye ez az EL1, és igazából ez a kocsi ugyanaz, csak a kompresszor nélkül, tehát hogy más a futómű, könnyítés van rajta, ugye ez a 680 kg, azt mondta túl a srác, tehát szerintem az egy jó adat ezeknél az autóknál. 1680? Aha. Ugye kovácsolt felni, tényleg így minden stabil, más, ugye van ezeken a spoilerek is vannak, ez küszöb az a plusz. Meg az első splitter is más, mert... És ugye ebben van ilyen track üzemmód, meg minden őrültség, szóval alapvetően ez a pályára kitalált, és ugye nekünk ami még jobb hír, hogy ugye Eagle F1 van rajta, ráadásul egy egész jó állapotú, ugye semi-slick, úgyhogy igazából én azt várom, hogy ő azért egy elég komolyat kéne mennie a legjobb amerikai autó címért, még belevéve a pár héttel ezelőtti új rekordot is. Igen. Egyébként motorikusan megszérje? Hát ez egy 6.2-es, ugye 461 lóerő, tehát hogy ez egy, igen, tehát ugye ennek a kompresszorosa az EL1, ami egy jóval erősebb, de ez nem, tehát lóerőben igazából még gyengébb is, mint az, viszont elvileg futóműben, meg ugye tömegben, meg mindenben meg jobb, meg ugye nézd meg a kis Brembót rajta, tehát egy fél kis nagyon szexi, meg hát nekem ezek, és ugye ez gyárilag ilyen, tehát hogy ez nem egy épített autó, hanem ez gyárilag ilyen. Igen. Tehát hogy azért ezekben ugye mindig nagyon nagy fantázia van, mert ugye ezzel valószínűleg a gyárban dolgoztak jó sokáig, hogy ez a csomag miért kerüljön így rá, hogy így biztos, hogy jobb autó, mint az eredeti. Támadjuk meg a legjobb amerikai autóidőt. János, te döntesz, hogy ki menjen vele. Most menjen akkor Csabi. Az 1LE az egy olyan pak, ami rendelhető ezekhez az autókhoz, ami egy igazán különleges pályafegyverré varázsolja az amúgy olyan izomautót, amiből nem azt nézett ki, hogy ez gyors tud lenni mondjuk egy Nürburgringen. 7:40 körüli időt megy, bár a ZL1-nek, ami a krém változata a Camarónak, a legdurvább, legelmebetegebb kompresszoros 650 lovas kivitele, annak van hivatalos mért adata, ennek ilyen unofficial rekordja van, ami 7:40. Hogy tudjátok hova tenni, a M5 BMW CS megy 7:29-et, a Corvette C8 is 7:30 körüli időt megy, tehát hogy így azért egy akkora pályán, mint mondjuk a Nürburgring, ez nem egy olyan nagy lemaradás egy olyan autóhoz képest, ami csupán 461 lóerőt tud. Ebből kétféle verzió készült, Európában 453 lóerő, Amerikában 461. Ne kérdezzétek, hogy miért, ez egy AMCI kivitel, 10 sebességes automata váltó dolgozik alatta, ez egy hagyományos LT1-es V8-as motor, 6,2 literrel, megtalálható hasonló konfigurációban még egy Cadillac Escalade-ben is ugyanez a motor, viszont kapott rendes féket, szalagos féket, tehát meg lehet fékezni, van rendes méretű nyergünk, extra könnyűfém kovácsolt alumínium felnink, amit csak és kizárólag az 1LE pak kapott meg, és gyári Goodyear Eagle semi-slick gumik, brutális méretekkel, elől 285 20-szolon, hátul pedig 305-ös, és nem tudom hol a méret, de annyi.
A futóműről még nem beszéltem, ami nagyon különleges, hogy ez egy Magneride futómű. A gátlóban lévő folyadéknak a viszkozitását mágnesesen tudjuk hangolni, ugyanis ez egy ferromagnetikus folyadék, ami azt eredményezi, hogy ugyanabból a gátlóból egyszer gyors átfolyási sebességet tudunk kihozni, egyszer pedig lassút, tehát egyszer gyorsan fog feszesen reagálni a gátló, a másik pillanatban, amikor meg komfortot szeretnénk, akkor pedig hagyja berugózni és kimozogni az útnak a hibáit. Szerintem menj hátra, mert ez így duruzsol. De szeretném ezt a jelenetet háttérképnek egyébként. Na? Hogy bele? Az jó volt, jó volt. Ó, de rajtprogram. 59, az viszont egy nagyon, nagyon jó érték. Eddig 60 fölött csak az izé volt, csak az emlőt volt. Aha. János, úgyis mindig megkapom. Ma hasznos, ennyit mondja. Aha. Vele könnyű műsort csinálni, ilyen rövid válaszokat ad. Meg mindig megkapom, hogy egy dünnyögök. Szoktál is, ha nem veszed észre egyébként, miközben mások beszélgetnek, te a háttérben ezt csinálod, borzasztó. Meg úgy röhögsz, mint az a rajzfilmben az a macska. Igen. Nem tudom, mi a neve. De nem a Garfield. Tök türelmes volt. Milyen váltási idő? Meg ilyen szép hangja van, ilyen érces. Azt a kurva. Amikor Amcsiba jártam ilyennel, ezt biztos bevágja, de nem beszélgethetünk, csak azért kibesélek neked, akkor én kéziváltóst kaptam ilyenből tesztautót még annó. Sokkal gyorsabb. Ez nagyon jó volt ez a váltási idő. Ennek olyan 4 másodperc a 0-100 kb. Az automata miatt. Nagyon jó. De majd elmondjuk. Azért na? Na! Mondanám, hogy majdnem merevedésem lett, várjatok. Első kör 46,417-es. 46,4? 27,527-es. Akkor megvan a leggyorsabb Amcsi idő megint. Megint, igen. Hetente változtatjátok a leggyorsabb Amcsi időt. Nagyon büszke vagyok rátok. Csak azért ezt a 46-ot ezt megnézném minden máshoz képest is, mert az már majd kezd fájdalmas lenni. Azért, hogy a Hurakánt megveri például, hogy más ne mondjak, Cayman GT4-et megveri. Az kemény. Várjál, mert még itt ámuldozunk egyelőre. Mert hogy messze megcsináltad a leggyorsabb amerikai autóidőt, és miután nemrég volt, 46, hát közel egy másodperc, 3:97.417, tehát mondhatjuk azt, hogy kerek egy másodperccel a leggyorsabb amerikai autóidő. Olyan váltási időket hallottunk, meg olyan sztorit, hogy... Igen, a második körben, az első körben az még lehetett volna egyébként jobb is, mert a egyenesre ráfordulva, ott kettesbe elment tiltásig, és akkor húztam rá a fokozatváltót, és akkor viszont sokáig gondolkozott. Ha nem mész el tiltásig, akkor gyorsan vált. És akkor ezek a váltási idők kézzel voltak, ráadásul kézi parancsal? Igen, és akkor már jó vált, csak első körben ott a kettesbe elment tiltásig, és ott az elment egy pici idő. Az első körben ott a tempó nem volt annyira jó. Egyébként nagyon élvezhető, most már így a hátuljának is lett hőmérséklete. Abszolút. Figyelj, a váltója ugye nyilván sokkal jobb, mint annak a kézi váltósnak volt, az nem olyan darabos már, mint a legjobb amerikai, ha nézzük. De a kőkemény a futóműve, tehát mondjuk annak lágyabb volt a futómű, a fekete Cabrio Mustangnak, az egy sokkal lágyabb, kifinomultabb futómű volt, ez most így kőkemény, de nem ugrál el, de sokkal-sokkal keményebb, mint annak volt.
A tapadása annak egyébként egy picit jobb volt, még így is. Lehet, hogy most egy pici hőmérsékleten már javul, de úgy összességében nagyon rendben van, tehát tök jó élmény vele menni, élvezhető meg tud verni R8 VT Spider, meg tud verni 911 GTS 991.2-t, és még az F-Type Jaguárt is, ezt az 575R-t is. Wow. Ezek mind nagyon élvezetes, tehát bevallom, picit szkeptikus voltam, mert ugye ilyen jellegű autóval mentünk már, és általában a legnagyobb erényük az egyenesbe jött volna ki, ha lenne egyenes. De ezzel nagyon kellemes, tehát abszolút élvezetes volt menni. János, akkor nézd meg, te is élvezkedjél egyet. Pont jó az ereje egyébként, olyan nem ijeszt meg, de azért úgy halad. Tényleg így jó a váltás. Ne menj el tiltásig. Akkor ott az első körben ott egy csomó idő elment, mire sikerült átváltani. Aztán utána viszont parádésan gyorsan vált. Jó. Egyébként amikor így picit... Van egy icipici kipörgésgátló benne, ilyen track módban van, de oké, Tula így kérte. Egyébként, hogy ha így az amerikai autóknak a jelenlegi tempóját nézzük, azért az egy izgalmas információ, hogy a 458 meg a 488-as Ferrari mindkettő 6 tizeddel lassabb nála egy körön. Hát azok nem tudják átvinni az erejüket. Igen. Durva. Meglepően jó. Nem reméltem, hogy ennyire jó lesz, bevallom. Nekem is egy kicsit. Látva azt egyébként, hogy mentél meg, hogy szólt, meg mennyire versenyautós feelingje van. Igen. Nagyon menő volt, de az idő az meglepően jó. Igen, abszolút. Úgyhogy azért mondom, és még nem is azt mondom, hogy fantasztikus állapotú a gumi, mármint úgy értem, hogy lehet, hogy még ez fog jobban ragadni. Nem lepne meg. Megmondom, pont az első körben, amit nézünk, abba ott maradt, tehát hogy ebben még azért tudna. Egyébként azért is érdekes, mert tök sok olyan, amiket mondtam, R8 meg 575, azok egy körön még jobbak nála, de két körön már ez vezet. Igen, látszik, hogy azért mondom, hogy a második kör jobb volt, igen, mint az első, mert ott a váltással ott sok idő elment, ott beletorpant eléggé. Pedig nem magas a sebesség annyira. Nem, hát pont ezt mondom, hogy ott te maradtál belőle. Marha érdekes, hogy csak az első körön, de és a második körön? Második körön, már is mondom neked. Ja, ez még mindig az első kör, a második körön. Ott már 33, ez igaz. Igen. Azt mondom. Igen. Tehát ott azért 10. Azért mondom, hogy az első körben csomó maradt, mert ott kettes dadogott, és nem vált, és csak gurulok, nem vált. Tehát azért mondom, hogy abban még időben van. Nagyon durva. Ezért mondtam, hogy maga a kör nem volt rossz, de ott megtorpantam eléggé. Úgy hamarabb letiltott, mint gondoltam volna. Úgy vártam, hogy még forog, még de megy. És akkor hiába húztam úgy. Viszont a rajt az nagyon tetszett. Ilyen beletorpant sajnos. Mondjuk sokkal nem ment lassabban, mert a tiéd 59 volt, azt hiszem, ez meg 58, de olyan, mint hogyha lett volna benne egy torpanás. Meglepően nagyon kellemes volt. Tényleg majd hallott kívül is a váltási időt, rendesen itt elkezdtünk róla beszélgetni, hogy paszta. Nem, amerikai autó nem szokott ilyen jó pályázós lenni, az az igazság. Jó a kombó, hát azért 46-ot már nem mész akármivel. Nem. Azért ezt sokan szeretnének. Főleg úgy, hogy 46-ot menni két kerékhajtással. Mindegy, hogy elő vagy hátul. Igen. Ez gyorsabb még nálad is. Azt hiszem 109-en mentél talán. Könnyen lehet, azért mondom, hogy még ha a hátsó gumi még egy kis tapadást nyer, így a hőmérséklettel, ez lehet még sokkal jobb. Pláne, hogyha azt ott sikerült az első körben rendesen megcsinálni. Nem lehetne még ha lenne benne. Hát az enyém már majdnem elrepült.
nagyon vagányak ezek a váltások. Nagyon. Imádom hallgatni. Első kör 46,570. Összidő Másfél tized. 1,28,246. Ott viszont már sokat kap. Ez érdekes, pedig az első kör az lehetett volna szerintem sokkal jobb. Hát láttad te is, hogy 11-jel lassabban mentem. Igen. Az egyébként az egy érdekes adat volt, azt jó, hogy megnéztük. Mondom, nem váltott el, vagy szóval ott beletorpant. Az jó hangzik, hogy így is nagyon tetszik nekünk, és még tudná ennél jóval jobbat menni. Hát a telemetriában egyébként meg lehet nézni, hogy ott mennyi időt vesztek például abba az adott egyenes szakaszba a következő körhöz képest, hogy ott az mennyi. Csak azon a szakaszon, Csak azon a részen, mert az normál esetben egy padlógázas egyenes. De azért, hogy viszonylag közel van egy Taycan Turbo S-hez, azért az beteg. Igen. Másfél tized volt a hátrányod egy körön, aztán egy picivel több lett két körön, pedig jobb volt az átmeneti sebességed, a rajtban azért szerintem maradt meg, mintha torpantál volna egyet, viszont kinéztük a telemetriával, amit Csabi is mond, hogy neki a hosszú egyenesben 11 km hátránya volt az első körben a másodikhoz képest, ott a váltási anomáliával. Tehát, hogy az biztos, hogy az ő körében még van, de közel voltál hozzá, de hogy ez ezek szerint még tudna javulni, ez elképesztő. Hát simán, nekem mind a két köröm szerintem rossz volt. Ugye felkapcsoltam, hogy akkor legyen rajt, és szerintem valahogy így beleüblítettem egyet, és lekapcsolta az elektrikát, akkor belepörgött, és akkor utána ilyen nagyon lassan indult el. Tehát, hogy igazából rossz lett a rajt teljesen, de azt valószínűleg én hibáztam el, hogy elvettem a gázt egy pillanatra. Utána meg ilyen véletlenszerűen, főleg a második körbe bekapcsolt az kipörgésgátló, és nem hagyta, hogy kigyorsítgassak. Úgyhogy utána azzal bűvészkedtem, hogy néhol volt, néhol nem volt. Itt meg ugye nagyon kemény tényleg a futómű, és hogy az első kör végén áttettem, így végén annyira pattogott, hogy szépen átcsúszkált, meg onnan visszacsúszkált, és így bele kellett többit sem, mert azért forog alatt a kerék, és közben pattog össze-vissza, így elkezdett ilyen furcsán mozogni. Úgy ott is átmeneten szerintem hagytam el magamhoz képest, kellett rendesen, hogy legyen valami. A feketével könnyebb volt gyorsan menni olyan szempontból, hogy annak a futóműve még jobb volt, tehát az úgy hozta a tapadást, hogy nem volt ilyen kőkemény, tehát az rázókra úgy ment át, mintha ott se lenne. Ez most egy ilyen nagyon kemény, ez egy nagy sebességű, viszonylag síkpályára egy jobb választás, itt egy picit túl kemény volt, de maga a kocsi az zseniális, tehát hogy így tényleg brutálisan megy, tényleg a féke és a... őrületesen gyors. Igen. Hát 133 fölött volt a te tempód is, Jani, és 132-46 az első körben. Mondom, hogy ez nagyon jó idő. Meg jó, hát ha 46-os idő, hát az kegyetlen gyerekek. Ahhoz haladni kell. Az nagyon durva. Az kicsit furcsa, hogy tényleg már annyira jó a kocsi, hogy még jobban tapadó gumit el tudnék rá viselni. Tehát, hogy az előző Mustang, amin a semi-slick volt, az jóval jobban tapadt ennél. Tehát ez igazából tényleg így iszonyatosan megy is. Annyi a plusz. De egyébként nem rossz az összhang szerintem. Nem, meg az nagyon gyorsan vált, tehát hogy tényleg mindig tök jó tartományba tudott tartani a motort, emiatt sokkal jobban vezethető gázpedállal, mint az. Igen. Mert hogy mindig ott van, ahol te szeretnéd, úgyhogy tényleg rengeteg. Egy nagyon jó megcsinált ilyen pályautó. Hát meg ha a vezetési élmény nézed, ott ugye nem feltétlen az idő az, ami mindig meghatároz, hanem maga az élmény, abban ez nagyon jó, hogy váltogatsz, jó hangja van, igen. Tényleg úgy az egyensúly, így a fék, futómű, erő, ez így kb. Stimmel, szóval úgy egyébként nagyon élvezetes. A legjobban a mai műsorban a szerencsétlen korábbi Mustang tulajt sajnálom, mert ő igazándiból egy 3 hétig birtokolta a legjobb amerikai autóidőt. Többet érdemelt volna, az igazság. Igen, mert már új amerikai autóidőt. Majd ezt később adjuk le. Igen, lehet, hogy szegénynek több legyen. Igen. Ezek voltunk már, de jövő héten is természetesen lesz laptiming, akkor is tartsatok majd velünk, addig is Insta, Facebook, YouTube, TikTok és minden egyéb. Jövő héten találkozunk, sziasztok! A megújuló Hungaroring első és egyetlen versenye az International GT Open lesz az F1 előtt idén. Újra testközelből élvezhetitek a GT3-as autók csatáit, többek között korábbi DTM bajnokkal és magyar versenyzőkkel is a mezőnyben. 3 különböző formaautós kategória is tiszteletét teszi, és a Porsche Cup Benelux futamait is élvezhetjük július 5-én és 6-án a Hungaroringen. Jegyek már kaphatók a gpticketshop.hu oldalán. Modell és hobbi, a modellautóbázis. Hedo. Az út, ami összeköt.
Ha különleges autós programokat keresel a Phoenix Motorsport kínálatában, biztos találsz megfelelőt. Hozhatod a családodat, barátaidat, vagy akár munkatársaiddal együtt is jöhetsz. Csapatépítő autós tájékozódási és élménytúrák, vezetéstechnikai képzések, résztaxi, egyedi igényekre szabott programokkal várunk szeretettel. Jelentkezés info@phoenixmotorsport.hu. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.